Sziasztok gyerekek, én Tegosz vagyok, és ez a 20 feliratkozó számára a YouTube csatorna jövőjére, hogy mit fogunk benne csinálni, mik lesznek pofázós vlogok, kihívások is majd megtalálhatók a YouTube-on, amik új játékok, azokkal fogunk találkozni. GTA 5 kamera felvevés, ugye PlayStation keresztül fogok játszani felvevés kamerával, Play Amnesia ilyen horror játék, ilyen ijesztős, utána This War of Mine, ezt gondolom ismeritek, Counter-Strike Global Offensive, Counter-Strike 1.6-os, és Eurotruck Minecraft, Empirecraft, és még ilyen nagyon-nagyon sok játék lesz benne. Ugyebár még mit? Ja, még Mesterem C majd lesz, de az csak egy idő után található majd meg. A felvevő programunk az marad a Fraps, a kommentáró videó az a FreeMake videó kommentár, ez lekommentár és ezzel lehet feltölteni. Intro is készülésben van, csak még egy idő, míg azt elindítom. Egy hónap múlva talán lesz egy kihívás, vagyis 13 nap múlva lesz egy kihívás, utána lesz egy nyereményjáték, egy Wrestling 2013-as játékot lehet nyerni PS3-ra majd, ugye majd ezt a Facebook oldalamon megtalálhassátok, leírásban leírom YouTube channelom nevét, leírom a Facebook oldalam nevét, e-mailemet, és leírom, hogy honnan húztam le a FreeMake videó kommentert, a Frapset is, és ez lenne a Adrian update, vagyis a Tegoszt update, ezt a jövőre tartogatom, lassacskán haladunk, 20 feliratkozó megvan, és aki megnézi ezt a videót, el ne feledkezzen feliratkozni, legyen szíves. És még, ahogy azt akartam mondani, hogy Shouters X, Areon 2014-el is még lesznek ilyen videók, Counter-Strike is, és Minecraft, ezekkel leszünk legtöbbet ilyen videókban. Na, meg egyszer, aki